Sziasztok, Kovács András vagyok Pécsről, de egy promotálni kéne előbb, egy Komlón október 10-én indult az egyenlítő alacsony küszöbű addiktológiai szolgálat, ami kapcsolódik egy csomó mindenhez, ami itt most elhangzott egyébként, tehát most benne vagyunk, próbálkozunk egy olyan dologgal, hogy megtaláljunk egyfajta réteget itt az alacsony küszöb, illetve az ártalomcsökkentés terén, és hát szerintem valószínűleg sikerülni fog. De a tűcsere Pécsen is csökken egyébként, ez tényes való. A klienszám is csökken Pécsen, ugyanakkor a műfű fogyasztás az egyre nő, illetve ezek a designer drogok is ugyanúgy jelen vannak. De hogy az ártalomcsökkentés, mi is az ártalomcsökkentés? Itt hallottunk egy csomó mindent, a tűcserét például, de hát az ártalomcsökkentés az mindig az, aminek annak érzi az ember, hogy az ártalma csökkent. Ez elképzelhető, hogy két jó szó, vagy egy pohár tea, tehát így szerintem teljesen fölösleges ráhúzni a tűcserére az ártalomcsökkentést, és ezt nem is szeretnénk. Igazából olyan előnyel indultunk Komlón, hogy próbálunk beépülni a családsegítő szolgálathoz, van lent egy közösségi ellátás is, ugyanazon a napon indult, mint az alacsony küszöbű. Próbálkozunk a védőnői hálózatnak a bevonásával, tehát velük is nagyon jó munkakapcsolatban vagyunk, a családok átmeneti otthonával, onnan is küldenek hozzánk klienseket, illetve a gyámhivatal, hogyha már például gyereket vettek el, vagy emeltek ki a családból, és esetleg szerhasználat miatt történt az, hogy kiemelték a családból, akkor most már elértük azt, hogy akkor hozzánk küldik, és akkor egy ilyen fix megjelenéssel kell, hogy el tudjon számolni, hogy mondjuk próbál dolgozni ezen a betegségén. Ami általában Komlón egyébként alkohol, tehát ott nem nagyon van intravénás szerhasználat. Ha jól tudom, most 6 darabbal találkoztam eddig október 10-e óta. Ők mondjuk cserélnek gazdagon, de nem igazán jellemző. Én még azt szeretném elmondani még így az ártalomcsökkentéssel kapcsolatban, illetve az alacsony küszöbbel, hogy én olyan társadalmi ellenállással találkoztam még Komlón, hogy ez vajon nekik miért jár, mert hogyha nyitunk egy intézményt, és akkor valóban a fiatalok felé úgy próbálunk nyitni, hogy gyűjtjük az adománylaptopokat és a számítógépeket, mert az internet inkább foglalkoztatja a 16-17-18 éveseket, mint akár egy filmklub, ami egyébként nincs semmi bajom a filmklubbal, de inkább letölti és megnézi, mint hogy ott üldögéljenek. Ingyen telefonálhatnak, hogyha munkát szeretnének keresni, interneten kereshetnek és internetezhetnek, és a társadalom ezt nem nagyon érti, tehát főleg az idősebb, mint például komlói lakosok, nem nagyon értik, hogy nekik ez miért jár. És ott is egyébként a párbeszéd kell, hogy legyen, hogy el tudják fogadni, hogy akkor ők ez egy betegség például, és akkor azért kell ezen javítani, vagy változtatni. Illetve az alacsony küszöbnek még nekünk, illetve azt gondolom, mint az Indítkez Alapítvány, ami egy tündérmesébe illő dolog lehetne, mert hogy van alacsony küszöb, közösségi ellátás, nappali intézmény, köszönöm szépen, drogambulancia, illetve rehabilitációs intézmények is vannak, és ezeket a lépcsőket, ezeket marha jó fel lehet építeni, illetve házon belül tudnánk, vagy tudjuk elküldeni, illetve delegálni ezeket az embereket. És akkor ebbe próbálkozunk, és azt gondolom, hogy az egész jól működik, ott lent délem, és majd reméljük jobb is lesz. Igazából mondom, elnézést, már elvesztettem a fonalat, hogy most miről kell nagyon beszélni, de... Azt mondta egyszer valaki, hogy beszéljek, ha izgulok, akkor mondjam ki, de bevallom őszintén nem segített, úgyhogy... Szívesen. Hát, hogyha ragaszkodni akarunk a tematikához, de már eléggé eltértünk, akkor hogy ti hogyan élitek meg a designer szereknek és ennek a használati módnak a jelenlétét, és hogy milyen válaszaitok vannak rá, ami esetleg eltér attól, ami a korábbi tevékenységeitekben volt. Én azt gondolom, hogy ez abban jelentkezik, hogy a tűcsere az tényleg csökken, egyre inkább elmegy. Ugyanakkor azt lehet észrevenni, hogy a pszichiátriára egyre többet megyünk, amikor bejelentés mondjuk a mentőbe viszi. És akkor én azt gondolom, az is egy
olyan jelzés nekünk, amikor már onnan hívnak minket, hogy akkor menni kell. És ott is egy ilyen előgondozást elkezdünk, hogy esetleg rehabilitációra el tudjuk őt küldeni, vagy delegálni. Vagy ha erre ő abszolút nem hajlandó, akkor is megvan már egy olyan kapcsolat, egy olyan kontaktust fölvettünk vele, hogy ismer minket. A bizalomról még azért nem beszélnék, de hogy ismer minket, el van neki mondva, hogy hol tud esetleg segítséget kérni, vagy hol tud egy órára megpihenni a belvárosba, hogyha ő éppen két út között tart valahol. És azt gondolom, hogy ez a fajta kapcsolatteremtésünk van, illetve ilyen emberekből, ilyen kliensekből van talán több. De hogy így különösen így a designer drogok, hát többet használnak, szerintem bolondabbak, mint valaha. Szélsőségesen viselkednék, és ez az, amivel így meg kellett tanulnunk ezzel bánni, meg kell tanulnunk kezelni őket. Igazából nem változott semmi, mert már igazából 7 éve jelent. Erre reagáltunk szerintem 2011-12-ben, és azóta meg már úgy dolgozunk, meg úgy csináljuk. Tehát most így nagyon azt nem tudom mondani, hogy tavaly vagy tavaly előtt változtatni kellett valamit, mert már hamarabb kellett változtatni. És mik voltak konkrétan ezek a változtatások? Még akkor 11-12-ben? Hát valaki segítsen. Nem volt elég a pályázaton nyert tű például. Azt tudom, hogy rengeteget szenvedtünk azzal, hogy akkor hirtelen nekünk is megugrott. A források, ez olyan dolog, hogyha éppen nem tűre költöttük el, akkor nekünk probléma volt az, hogy már teljesen más lett az igény. Tehát most mondok valamit, egy ilyen bevásárló központ, 300 forint egy doboz pezsgő tabletta, de abból is, hogyha megveszünk egy jó nagy adagot, az is elképesztően sokba kerül egyébként. De hogy ilyen dolgokra kellett berendezkedni, akkor most eszembe jutott valami, hogy Komlón rengeteg gumiószert fogy, tehát így osztok ki, mert például amikor be vannak állva, tényleg nem, elképesztően megnőtt a nem kívánt terhességek száma, ezt mondjuk konkrétan a védőnőktől tudom. És akkor ott például nem is a tűcsere indult be, hanem tényleg hetente kell vinni le Komlóra a gumiószert, mert azt igénylik. Illetve hát a szexmunka az Komlón is elindult rendesen. De meg a gyógyszer a gyerekeknél. Tehát ott már gyerek 14-15 évesen is például ott nyugtatót, meg kedélyjavítókat használok. De szerintem megint nem választottam a kérdésedre, ugye? De, egyre közelebb kerülünk hozzá. De bárki másnak, hogyha van kérdése, vagy kíváncsi, hogy Pécsen mi hogyan zajlik, akkor nem szeretném magamnál tartani a szót. Hogy engem még az érdekelne nagyon, hogy mondtad, hogy ti meg tudtátok azt csinálni, vagy legalábbis van arra lehetőség, hogy nem egy olyan pontszerű beavatkozás van, hogy az ember bejön a tűcserébe, és amúgy, hogyha akar, akkor valahol máshol eljut egy közösségi ellátásba, és hogyha esetleg ott úgy dönt, hogy ő rehabra szeretne menni, akkor valahova, máshova az ország másik végén el tud menni rehabra is, de ha ott nem sikerül, akkor menjen vissza az ország másik felébe, és kezdje előről a tűcserébe, hogy mi a tapasztalata arról, hogy az ártalomcsökkentésen keresztül egy ilyen hosszú távú felépülésbe lehet-e vonni az embereket, vagy sem, vagy tényleg segít ez, hogy nem pontszerű beavatkozásokban, hanem egy ívben lehet gondolkodni. Én azt gondolom, hogy ebből sikersztorik is születtek. Tehát akik most itt vannak kollégáim, ők is szerintem most azért föl tudnának sorolni jó néhány olyan nevet, aki kezdetben még tűcserébe járt például, és most például aktív tagja a különböző NA csoportnak például, illetve próbál visszaintegrálódni a társadalomba aktív emberként. Tehát abszolút vannak ilyen pozitív példáink erre. De hogy én most is azt gondolom egyébként, hogy mert itt volt már szó mélypontokról, stb., de hogy kinek mi a mélypont, ez mindenkinek teljesen más. Tehát lehet, hogy én már rég elmentem volna rehabra, de valaki azt mondja, hogy ezt még azért megpróbálom, és majd csak utána. Akkor van olyan, akinek az 5., 6., 7. rehab után
jön meg idézőjelbe az esze, és akkor próbál józan életet élni. De hogy én azt gondolom, hogy maga a kommunikációnak a fenntartása is az ártalomcsökkentésnek egy nagyon fontos része, hogy tudja, és az állandóság, tehát hogy mi mindig ott legyünk neki, és ő tudja, hogyha éppen nagyon nagy bajban van, vagy rossz helyzetben, akkor ő még mindig meg tud minket találni, és akkor le tud jönni, és ha pont akkor dönti el, hogy ő szeretne elmenni rehabra, akkor mi legyünk ott. És akkor mi ebbe tudunk neki segíteni. De hogy mondom, nem, a sikerélmény annyi, hogy ki mit tekint sikerélménynek. Tehát ha ő abszolút nem akar, meg hogyha ő továbbra is használni akar, akkor én miért mondjam neki, hogy ne csináld, mert rossz, meg stb. Tehát akkor már, hogyha használ, akkor mondjuk vagy ne fertőzöm meg mást, vagy mondjuk tovább tudjon élni, és akkor amit itt is mondta, hogy meg kell élni azt, hogy ő segítséget kérjen, vagy hogy elhatározza, akkor én abban tudok neki segíteni, hogy akkor még megélhesse azt a napot, amikor ő eldönti, hogy ő rehabra szeretne menni.